Üdvözlünk mindenkit, én XD vagyok, és itt ül mellettem, vagyis nem pont mellettem, mert csak beszélgetünk, Mr. Daphne. Sziasztok! Szeretnék egy bejelentést tenni, hogy technikai okok miatt a videót nem tudjuk egy ideig folytatni. Mivel én veszem a videókat, nálam van a baj, a jövő héten tervezünk egy videót, ha sikerül megoldani a problémáimat, de nem biztos, hogy minden problémám megoldásra kerül. Na és itt bemutatnám, aki nem tudná, hogy itt tudjátok lájkolni a videónkat, és légy szíves, iratkozzatok fel minél többen. Hát ezen a mai napon ennyit szerettünk volna mondani nektek, reméljük tetszett az eddigi videóink, folytatni fogjuk úgyis. Sziasztok! Sziasztok!